Üdv mindenkinek! Ez itt az All Games sorozat 6-os része, ami arról fog szólni, hogy ezt a szigetet kibányásszuk. És amint mondtam, hogy a szervert letöltöttük, azt nem jól mondtam, mert egy haverom csinálta. Én. Úgyhogy nem Amúgy te. nálad játszik az én köpenyem? Nem. Nem? Ja, igen, ő más kliensről van fönn. Ő az úgynevezett Craftboxról, én meg a egyelőre még a Humágrasról, de majd később váltok. Egyelőre még. Szegény. Van vascsákunk? Nincs. Az már meglefagytam. Én nem. Jaj. Ennek mi van az alján amúgy? Bedrock, azt hiszem. Biztos? Aha, ja, bedruk. Hogy megyek föl? Na majd felállunk. Van csirkehúzó. Ja, megjöttem már egy zombi. Láttam, hogy gyönyörű kis neve. Blackstone! Janó! Mondjad. Vascsákány. Én följöttem. Itt van Piggy! Hozd már vascsákányt, légy! No, Janó, no de Janó! Mondjad. Dobd le itt! Én pont alatt vagyok, dobd le! Ott ahol a tehén van, ott dobd le! Nincs most csákányunk. Ausz! Krasztol! Mered azt húzra? De mi lefteltél? Vissza vagy. Visszafagytál? Majdnem leestem. Dick, most én itt valamit nem értek. Megettem! Elém esett egy csont! A fasz. Fejem esett egy csont! Azt! Baszki, mennyi zombi. Robbani fog! Encsázott ijú csontit. Ránéztem az Endermanre, ránéztem az Endermanre. Meg fog halni! Jaj! Én cuccany! Creeper! Hát, hogy gyorsan ki lesz bányászva. Szivacs! Tudod, hogy nincs fákjánk? Még itt a zombi fejed. Nem kell. Nem kéne a csákányom, mert az sok viszont eldobáltam. Ott volt lenni. Itt vannak a cuccaid mellettem. Hol vagy? Itt vagy? Aha. Mert nem látlak. Várjál, Hát leftelek. Janó, hát. Na, Van egy kemp. ott arra vannak a Ott a cuccaid. gyémánt! Hun. Júj, itt az Ender! Nem is ütött el a kintek így! Dick, üldöz az Enderman. Ender Pearl! Janó, megyek vissza! Én fölpakoltam magamat a felszínre. Te is! Ó, vagy még egy köcsögendi. Hú! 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 Mit teszel? Janó, megverekedni a vele! Harcolok egy Enderman-le. Ajaj. Megtalálom, leütöm. Nem találom.
Cső. Jaj! Te ütöttél meg? Nem, tudom. Valahol hallom. Cigányt. Cigánylány. Kiestél? Neked van skined? Nekem amúgy van. Nézzük meg is tudják nézni ezt a gyönyörűséget, amit íjak tarkítanak. Pillanat. Mi lefteltél? Mindjárt visszamegyek. Most leftelj vissza. Szedjük a vasacskát. Mit írtál be? Kiírtam vémit. Aha. De lassan indul el ez a Q kliens. Jó Istenem, mit tudom? No de Janó. És na tehát akkor most ugye ilyen bányászásos epizódnál vagyunk. Hát és ugye is nagyjából ennyi. Ja. Itt az Endermaned. Ja, nehogy megöld, ez az én Endermanem. Ja. Jó. Rád nézett és te is ránéztél. Gyere, Luka. Gyere! Megütöttem. És nem dobtam Enderpearl. Vagy leesett. Én egyszer azért ugrottam le, mert az Ender Pearl az zuhant lefele és én... Ajaj, No de Janó. na de én. Megyek. Itt vagyok. Nekem miért nincs skinem? Zombi skin van nálad. Én zombinak látlak. Én nem Jó van, mert én nem látom. Kell zombi fej? Na, Nem. Janó. Hol a passzott zombi fejt be a Ott van chest. benn. A chestben. Tényleg odadobom egy skeletonnak. Ott egy skeleton, várja mindjárt. Hol? Mellé ugrott volna. Nem tudom miért jöttem volna. Figyelj, várja, rádobom egy skeletonnak. Te mit csinálsz be? Na, semmit na. Fül a vasacska. Nem rög bemenni, hát akkor TP. Vissza, van skinem nekem. Hát mondtam, hogy van. Hát jó van, én eddig nem láttam, na. Adja a sticket, csinálok vascsákányt, azt lemegyek. Oka? Nem oka. De ábel egy darab vascsákányt csinálunk, ok? Tehát Nem. ne pazaroljuk, mert érted, azért ruhát is kéne. Ja, várjunk, ha adod ábelt, gyere, ki csákányja? Mi? Vagy van 3 darab köved? Van 45 is. Csinálsz nékem egy kócsákányt. Nem. Akkor csinálok nékem magamnak. Nesze, ott van. Na, go to XY le. Várjál. Itt lesz a gyémánt, ha minden igaz. Szivacs. Nem kéne vinni fakja. Vagy nem kapsz. Fönn is kivilágítom. Ábel van 3 gyémántunk eddig. A gyémánt csákira lesz. Good. Jaja. Fönt kipilácsoltam. Akkor se, de lent is eddig. Hú, tényleg nem ettem semmit. Éhes vagy. Aha. Vagy legalábbis a Minecraft man. Hát éhes. Ő éhes. Mi van? Szedjük a redstone-t. Szedjük a smaragdot.
Na, végre megint visszatértünk, már úgy vártam, tudod, hogy elkezdődött suli, meg minden, azért most jó, hogy visszajönni, nem? Ja. Mit találtam? Mit? Titok. Gyémánt? Olyan, ami értékes és... Csináltam magadnak a csákmányt? Aha. Azt kiáll, mondtam, hogy ne csinálj. Ne idegöljek föl magad. Upsi, találtam upsi. Sukár. Szedeljek ki. Kéne találnom szenet. Hallok zombit. Hát én találtam már szenet elég sokat. Azért, mindjárt vége van, 2 perc, az vége. Hallom a sok. Te nem hallod a sok. De? Hallod? Szerintem itt valahol volt amúgy szén, csak az... Kiszedtem. Az már nincs itt. Tehát, ja, hogy kiszedted. Mi? Ja, hogy kiszedted. Jól van akkor. Ja, kiszedtem. Itt hallom valahol. Itt áll, öcsém. Mert itt csinálok, itt lejárok. Már van 8 gyémánt. 9. Nézd, mit találtam, Janó. Jimmy, hol? Láva. Hol vagy? Titok. Jászna, hogy beleüsselek. Itt lesz valami, nem tudom. Körbeássuk a lávát. Haj, sötét. Abbe, csinálj világos, kösz. Hát kiszedted itt a... Pig. Hülye, nehogy megöld már. A disznót? Aha. Késő. Mi vannak a bőregerek? Találtam redstone a földön. Az én voltam. Gyémánt. Ábel, amúgy szerintem ide túl felkészületlenül jöttünk, és szerintem pár érc az úgy. Hú. Érted? Mi hú? Tehát, hogy hú, úgy eltűnt. Úgy azt a rohadás! Hova ástam ki magamat? Még egy kis mindent. Gyere ide! Csináljunk smaragd blokkocskát. Abba, gyere ide! Figyeld, hol ástam ki magamat. Üsd meg, üsd le! Na, zsír. Elégedetlen vendégek nem zaklatnak, Ja. de ez azért sokkal érdekesebb ez a fajta féle cobblestone bányászás, mint a Nem generatorben. mész a bányába azt. Ja, tudod, simán generált map. Mész a bányába. Én nem találtam szenet, vagy csak az volt, amit te találtál. Nem tudom, hát én találtam vagy 17-et. Esik a hó! Hulla hó és hó, zik zik zik. Mici mackó meg fázik zik. Jó, van ábel azért. Nagy koronézőinkre tekintettel legyünk. De hogy is, csak ez esik az eső. De a hó is esik. Hogy Tik, jársz? figyeld már! Jacuzzi! Hogy tusoló. Na Janó, Mindjárt vége a videónak, mindjárt átépít a 15 perces limitet. menjünk föl világosra. Gyere föl! És pakoljunk le. Azért keményen Mindenkinek. találtam egy darab vasat. Ciao, mentünk, sziasztok!